Az anyák halhatatlanok. Csak testet, arcot, alakot váltanak, egyetlen halott sincs közülük. Fiatalok, mint az idő. Újra születnek minden gyermekkel, megöletnek minden halottal. Harmadnapra föltámadnak, mire virradna. Adassék nekik gyönyörűség, szerelmükért örök hűség, s adassék könny is, hogy kibírják a világ összegyűjtött kínját. Nagyon nagy szeretettel köszöntöm Önöket, a Mezőtóri Református Egyházközség Bíró Kálmánné Bakos Ilona idősek otthonában, az Anyák Napja alkalmából rendezett ünnepségünkön. Külön tisztelettel köszöntöm körünkben intézményünk lelkipásztorát, nagy tiszteletű Nagy Dánielné lelkészasszonyt, és nagyon-nagyon nagy szeretettel köszöntöm a Mezőtóri Református Kollégium első B-osztályos tanulóit, felkészítőiket, Molnárné Patkós Erikát, Nagy Dánielt, Juhászné Tóth Magdolnát és Nagy Tibort, illetőleg itt van velünk a kollégium kórusa, akiket pedig Seres Attiláné Jutka néni készített fel. Elsőként szeretném felkérni nagy tiszteletű asszonyt igei köszöntése megtartására. Köszönöm szépen, és én is nagy szeretettel köszöntök mindenkit. Énekeljünk egy énekverset hitvallásképpen. Itt van Isten köztünk, jertek őt imádni. Én azt gondolom, sokan tudjuk ezt, ismerjük ezt az éneket fejből is. 165. dicséretünk első verse. Itt van Isten köztünk, jertek őt imádni. Hódolhattal elé állni. Itt van a középen, minden csendre térve, ő elhűtte újabb értre. Az, aki hirdeti, s hallja itt az hajtsuk meg a fejünket. Urunk, magasztalunk téged azért, hogy mindig van okod arra, hogy egybegyűjts minket. Köszönjük neked, hogy most különösképpen is középpontban lehetnek azok, akiket arra használsz, hogy a te teremtői munkádnak részesei legyenek, életadók legyenek, az édesanyák. Köszönjük neked, hogy itt lehetünk előtted, akkor is, ha átélte valaki ezt a csodát, és akkor is, hogyha nem, hiszen ez az ünnep a szeretetről, a családról és az összetartozásról szól. Kérünk, hogy áldj meg minket jelenléteddel, és add, hogy valóság legyen, és átérezzük, hogy itt vagy köztünk. Amen. Pál apostolnak a korintusbeli gyülekezethez írott leveléből fogok fölolvasni 11 verset. Pál apostolnak az első korintusi leveléből, a 12. fejezetből és a 13. fejezetből olvasok verseket. De törekedjetek a fontosabb kegyelmi ajándékokra, ezen felül megmutatom nektek a legkiválóbb utat. Ha emberek vagy angyalok nyelvén szólok is, szeretet pedig nincs bennem, olyanná lettem, mint a zengő érc vagy pengő cimbalom. És ha prófétálni is tudok, ha minden titkot ismerek is, és minden bölcsességnek birtokában vagyok, és ha teljes hitem van is, úgy, hogy hegyeket mozdíthatok el, szeretet pedig nincs bennem, semmi vagyok. És ha szétosztom az egész vagyonomat, és testem tűzhalára szánom, szeretet pedig nincs bennem, semmi hasznom abból.
A szeretet türelmes, jóságos. A szeretet nem irigykedik. A szeretet nem kérkedik, nem fuvalkodik fel. Nem viselkedik bántóan. Nem keresi a maga hasznát. Nem gerjed haragra. Nem rója fel a rosszat. Nem örül a hamisságnak, de együtt örül az igazsággal. Mindent elfedez, mindent hisz, mindent remél, mindent eltűr. A szeretet soha el nem múlik. De legyen bár prófétálás, el fog töröltetni. Legyen nyelveken való szólás, meg fog szűnni. Legyen ismeret, el fog töröltetni. Mert töredékes az ismeretünk, és töredékes a prófétálásunk. Amikor pedig eljön a tökéletes, eltöröltetik a töredékes. Kedves testvérek, kedves vendégeink! Pál apostol végtelenül szerette Korintust. Azt írja, hogy félelem és rettegés között érkezek a városba. De itt tölt 18 hónapot. Hajnalban tanít, napközben a mesterségét folytatta, sátorponyva készítő volt. Este újra tanít. Nagyon nehezen válik el 18 hónap után a korintusi gyülekezettől, mert nagyon erős kötelék, erős szeretet kötelék fűzte ehhez a közösséghez. És aztán, amikor távol van tőlük is, hallja a híreket, akkor azt gondolja, hogy levelet kell írnia. És ír is 4-et, amiből 2 van a Bibliánkban. És igyekszik helyre tenni a problémákat. Gondolom, hogy sem a gyerekeknek, sem a felnőtteknek, sem idősebb kedves testvéreknek nem kell elmagyarázni, hogy mit jelent az, hogy vitatkozunk egymással, versenyzünk egymással. Korintusbeli gyülekezetben versenyeztek egymással az emberek, hogy ki az ügyesebb gyülekezeti tag. Volt egy ilyen kegyelmi ajándék, hogy nyelveken szólás, mondjuk nem tanulok franciául, de megszólalok franciául, mert a Szentlélek képessé tesz rá. Ez ugye borzasztóan hihetetlen ma, de akkor igenis volt ilyen, és egyesek azt gondolták, hogy ők ettől nagyon különlegesek, és a többieket lenézték. És amikor Pál apostol ezt meghallja, akkor úgy gondolja, hogy ez nem méltó egy gyülekezethez. Azt mondja, hogy nagyon fontosak a kegyelmi ajándékok, de törekedjetek a fontosabbakra. És ezen felül pedig megmutatom nektek a legkiválóbb utat. És ekkor kezdődik a szeretet himnusz, amit így ismerünk, hogy szeretet himnusz, és Pál apostol azt mondja, ez a legkiválóbb út. A szeretetet nem egy egyszerű érzés. Szoktuk mondani, hogy döntéstől is függ, mi döntjük el, hogy kit szeretünk, kit nem. Pál apostol azt mondja, hogy ez egy út. De útnak a legkiválóbb. És akkor, amikor anyák napján egybegyűlünk ünnepelni, vannak, akik emlékezni, vannak, akik pityeregni, vannak, akik örülni, vannak, akik meghatódni, akkor Isten arra figyelmeztet bennünket, hogy anya-gyerek kapcsolatban, egymással való kapcsolatban, az ővele való kapcsolatban a szeretet egy út, de útnak a legkiválóbb. Hosszú út az, amíg eljutok odáig, hogy türelmes legyek, hogy ne gerjedjek haragra,
nem így születek hosszú út idáig eljutni. Hogy ne viselkedjek bántóan. Hogy ne rójam fel a rosszat, pedig igen megbántottak. Én azt szeretném kívánni a mai napon mindnyájunk számára, hogy Isten, aki maga a szeretet, és a szeretet útját bejárta a mennyből a földre, tanítson minket járni ezen a legkiválóbb úton, a szeretet útján. Amen. Hajtsuk meg a fejünket, és mondjuk el a mi Urunk imádságát. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved. Jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség, mind örökké. Amen. Az Úr Jézus Krisztus kegyelme, az Isten szeretete és a Szentlélek áldó és megszentelő közössége legyen mindnyájunkkal. Amen. Nagyon szépen köszönjük nagy tiszteletű asszony igei köszöntését, és most pedig szeretném felkérni a diákokat, az első B osztályos tanulókat és a kórus tagjait, hogy adják elő ünnepi műsorukat. Kérem, fogadják őket nagyon nagy szeretettel. Azért, mert szerettek, jöttem a világra, s lettem új fény, csillag, szülők boldogsága. Szeressetek engem igaz szeretettel, a kincsetek vagy a pici kincs, de ember. Thank you.
Még a nap is szebben süt, mert anyák nappalja van ma. Sok madár is fenn az ágon, folyton est csipogja. Kezemben egy virágcsokor, mit is mondjak néked? Elmondom hát újból, hogy szeretlek téged. Mesélj, hogy örültél, mikor megszülettem. Mesélj, hogy aggultál, mikor beteg lettem. Azóta megnőttem, úgy édesanya, mégis beleférek ölelő karodba. Mit jelent, hogy anyád napja? Mit rejt ez a fogalom? Míg kicsi voltam, nem értettem. Most már viszont jól tudom. Mi voltunk ott ketten, mikor megszülettem. Anya volt az első, ki átölelt engem. Mikor járni tanultam, ő fogta a kezem, a beszéd szavait az ő ajkáról lestem. Az oviba először anya jött el velem, s hogy ott maradtam játszani, ő sírt helyettem. Tőle tanultam meg, mi az, hogy szeretni, kedvesnek, türelmesnek, megértőnek lenni? Édesanyám, neked adunk minden évben egy napot, de te nékünk életednek minden napját átadod. Nincs az égen annyi csillag, se fűszál a réten, mint ahányszó kell, hogy mondjam, ki is vagy te nékem. Megköszönném, hogy velünk vagy, s nem ér minket szenvedés, arra nem csak az egy nap, de egy élet is kevés. Édesanyám, hálás szívvel állok eléd e szép napon, hogy jóságodat megköszönjem, ez a legszebb alkalom. Esztendők legszebb napján legyen vidám jó szíved, anyák napján hálás szívvel mond köszöntőd gyermeked. Boldog vagyok, hogy ezen a szép napon én is felszólalhatok. Édesanyám, hozzon a nap mindig örömes neked, hosszú életet kíván a te hálás gyermeked. Szavam kevés, mit mondhatnék, méltó módon, hogy szólhatnék? Anyák napja csoda ünnep, hiszen kedves a szívünknek. Lájszellővel simogatlak, a szememmel cirógatlak. Köszöntelek madárdallal, együtt a felkelő nappal. Bár az égre nincsen út, fonok fényből koszorút, aranyhajad megcsodálom, nincs szem nálad a világon. Aranybetűvel van írva, anyák napja nékem, nem a könyvben, nem az égen, a szívemben érzem. Kimondani édesanyám, boldog tőle lelkem, szeretete, mint lágy hullám, köti hozzá énem. Szíve, lelke, óriási élő kincsek tára, nem fogy ki a szeretete, mindig jut a mára. Kis virágom, nagyon szerény, gazdag szívvel hoztam, szeretetem a szívemből, szirmaira szórtam. Van egy szó, van egy név ezen a világon, melegebb, színesebb, mint száz édes álom. Csupa virágból van, merő napsugárból. Ha ki nem mondhatod, elepedsz a vágytól. Tisztán cseng, mint puszták esti harangja, örömében sír az, aki e szót hallja. Van egy szó, van egy név, valóság nem álom. Nekem a legdrágább ezen a világon, ez a legforróbb szó, amikor kimondom, anyám, édesanyám. Szágyi csinál!
Jöjj, fiam, édes, jöjj, kicsi lányom, boldog a szíved, arcod, ha látom. Mennék, mennék, mindig is csak nálad lennék, távol tőlem mindig rólad énekelnék. Két keze báson simogatását, két szeme féltő vágyakozását, álmomban is megérzem, hogyha félek, meghálálom jó anyámnak, míg csak élek. Reggel gyöngyvirág, de hosszút aludtam, bíbor, básony, új ruhát varrattam álmomban. Ébredj fel, ne felejtsd, zene szóra táncot lejtsd. Jó reggel gyöngyvirág, de hosszút aludtam, égszínkék új ruhát varrattam álmomban. Jó reggel, gyöngyvirág, de hosszút aludtam, sári-sárga selyem ruhát varrattam álmomban. Jó reggel, gyöngyvirág, de hosszút aludtam, fehér vászon új ruhát varrattam álmomban. Jó reggel, gyöngyvirág, de hosszút aludtam, tűzpiros új ruhát varrattam álmomban. Mosakodjunk szép virágok, májusi harmadban, fésülködjünk, szép tükrös patakban. Kicsi csokrom, tarka csokrom, új kötöm, hogy mosolyogjon. Minden egyszál virágja, kacagjon rá anyámra. Minden kelyhe neki nyíljon, csillagüljön minden szirmon, harmad seppek fénylő gyöngye, valamennyi őt köszöntse. Születtem varázslónak, csodát tenni nem tudok, és azt hiszem már észrevetted, a jó tündér nem én vagyok, de ha eltűnne az arcodról ez a sötét szomorúság, úgy érezném, vannak még csodák. És annyi minden van jelen, mit megszüntetni nem lehet, de ha eltűnne az arcodról ez a sötét szomorúság, úgy érezném, vannak még csodák. Szívedben öröm legyen, mit
nem ígérhetem, de ha eltűnne az arcodról ez a sötét szomorúság, úgy érezném, vannak még csodák. Mit tehetnék érted, hogy előzzem a bánatot, hogy lelked mélyén megtörjem a gonosz varázslatot? Mit tehetnék érted, hogy a szívedben öröm legyen? Mit tehetnék, árult el nekem? Mit tehetnék, árult el nekem? Mit tehetnék, árult el nekem? Piros rózsa, fehér rózsa, egy csokorba összefogva karjaimban, alig fér el, alig győzöm öleléssel. Vedd el tőlem, édesanyám, harmad csillog bársony szirmán. Nap csókolta, szélringatta, kicsi lányos szívből adja. Köszöntelek, anyám, lila orgonával, rózsafavirággal, tuli-tulipánnal. Köszöntelek, anyám, édes gyermek szóval, áldjon meg az élet minden szépen jóval. Könnyen sose ejtsél, mosoly legyen szádon, hisz te vagy a legjobb nékem e világon. Köszöntelek, anyám, lila orgonával, rózsafavirággal, tuli-tulipánnal. Tegnap foci közben olyan nagyot estem, mind a két térdemen meg is szemeszültem. Csak ültem, zokogtam, pocsogott tök könnyem, ám akkor szólt egy hang, éppen jókor jöttem. Anya volt, ki mindig időben érkezik, lehet bármi gondom, biztos, hogy ő segít. Anya süt, anya mos, anya mindenhez ért, anyát úgy szeretem, nem mondom semmiért. Mi lehet a legszebb ezen a világon? Sorra veszek mindent, tudom, kitalálom. Szépek a tavaszi, lügyel bontó erdők, szépek az égkéki barangoló felhők. Ám én nekem mégis a legszebb ezen a világon, ha anyám szemében örömtüzét látom. Gyermek szívemet, hála járja át, és köszöntök ma minden nagymamát, akik szeretve szolgálnak nekünk, szerető szívvel örülnek velünk, minden örömünk megtízszerezik, s a bánatunkat mind megfelezik. Áldja meg az Úr nemes szívüket, és jutalmazza szeretetüket. Anyák napja reggel, mikor a nap felkel, nagymamikám elé állok sok-sok szeretettel. Édes jó anyámat felnevelted nékem, most én értem fárad, mint anyámért régen. Ha nincs itt, hiányzik, jöttét várva várom, nála jobb nagymami nincs is a világon. Mesét mond, ha kérem, főz vas vasárnaponta, mintha minnyájunknak édesanyja volna. Ha nincs itt, hiányzik, jöttét várva várom, nála jobb nagymami nincs is a világon. Én a mamikámat nagyon szeretem, ha akarom, a legjobb rétes süti meg nekem. Elvisz kirándulni, mesét mond este, kitisztítja kicipőm, szép legyen reggelre. Tanít minden szépre jóra, illedelmes igaz szóra, s mindenkinek büszkén mondja, ő az én kis unokám, ezt a sok jót meghálán. Csak úgy tudom, nagymama, hogy én leszek a világon a legeslegjobb unoka. A kézbit ma is látok, ahogy hűti homlokom, gyengébb tán, de most is biztos.
Krisztus oltalom. Szavaid is hallom, ahogy megvigasztaltál. Ma fakóptán a hangod, de így is szíven talál. Most folytogat a félelem, hogy másképp is lehet, s egyszer asztalunknál üres lesz helyed. Mama, jöjj még százszor, arcodon még napsugár ragyog, addig szólj rá, hisz gyermek is csak addig vagyok. Súgd meg kérlek, múlt a titkát, ahányszor csak tudod, amíg e föl, az ott mondom. Ma is, hogyha kérném, lenne báli jelmezem, s a tű, mit százszor átszór, ma sem az én kezem. És sose jut az vissza, amit értem vállaltál. Mégis, hogyha kérném, ma is helyettem adnál. Most folytogat a félelem, hogy másképp is lehet, s egyszer asztalunknál üres lesz helyed. Mama, jöjj még százszor, arcodon még napsugár ragyog, addig szólj rám, gyermek is csak addig vagyok. Súgd meg kérlek, múlt a titkát, ahányszor csak tudod, amíg e föl. Rád, hogy ez a bölcs mosoly kísérjen minél tovább. Mama, jöjj még százszor, arcodon még napsugár ragyog, addig szólj rám, gyermek is csak addig vagyok. Súgd meg kérlek, múlt a titkát, ahányszor csak tudod, amíg e föl. Föld az otthonod. Valakinek én sokat érek, valaki bennem többet lát, mélyebbre lát az emberek, s bennem találja meg magát. Tudom, kihullott könnyeinek sós cseppjeit én okozom, szeretném azért megszámlálni, hogy tudjam, mivel tartozom. Ki az, aki ápol születésem óta testemet, lelkemet a bajtól is óvja? Kitanított engem Isten szent nevére, s ha baj vagy bánat ér, kiölel szívére. Könnyes lesz a szemem, ha róla beszélek, az én édesanyám ez az áldott lélek. És szívemnek nincs szebb kívánsága, vágya, csak hogy őt az Isten ezerszer megáldja. Ha száz szívem volna, mind érted dobogna. Szelíd arcod mind a százban napfényként ragyogna. Áldjon meg az Isten jártadban, keltedben. Hová nézel, a virág is ott nyíljék legszebben. Nincs több, csak egy szívem, csak egyetlen egy van. Ám százzal sem tudnálak szeretni már jobban. Te neved zengi, minden dobogása, szálljon rád, édesanyám, az Isten áldása. Édes jó Istenem, hallgass meg imámat,
valami jó után. Minden ember keresi, hol a boldogság. Sok mindent elérhet, mégis üres maradhat a szív, ha nincs benne igazi érték, mely mindenen át segít. Az élet néha bonyolult, nem is mindig értem én, de kell, hogy a szívben ott legyen a hit, szeretet, remény. E három dolog közül legnagyobb a szeretet, mely mindent elhordoz, ha kell, sok vétket elfedez. Nagyon szépen köszönjük az első B-osztályos tanulóknak és a kórus tagjainak ezt a nagyon-nagyon szép anyáknapi ünnepi műsort, amely nagyon megható volt és nagyon kedves és könyvszökött lakóink szemébe, hiszen annyira aranyosak voltak és kedvesek a gyermekek. Nagyon-nagyon szépen köszönjük nekik, hogy kijöttek ide hozzánk, és köszönjük a felkészítőknek is a sok-sok munkájukat, ami egy ilyen gyönyörű előadás előtt, mögött áll. Mi köszönjük szépen, és további nagyon szép napot kívánunk mindannyiójuknak. Mindennél többet ér.